Jordan Belfortnak hívnak. Amikor 26 évesen egy év alatt 49 milliót kerestem, pipa voltam, mert nem értem el a heti 1 milliót. Az Oscar-díjas Martin Scorsese-től. Nevet szerzünk magunknak. Szevasz. Nem tudja senki, hogy a részvény felmegy, vagy lemegy, sréjen, vagy körbe. Milyen a részvénypiac? Én kiszámíthatatlannak mondanám. Illog és villogó a részvény, izeg és zizeg. Tündérpol. Leonardo DiCaprio, Jonah Hill, Matthew McConaughey. Hogy legális volt-e? Szó sincs róla. Azt se tudtuk, mihez kezdjünk a pénzünkkel. Nem vagy a főnököm. Az én pénzem lóg a cickódon, én vagyok a főnök. Mi baj, apuci? Atya ég. FBI. Egy italt az uraknak? Nem. Tudja, a szolgálat közben tilos. Persze. Többet. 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 Sosem elég. Hogy képzeljük ezt el? Van egy nagy céltábla, és... Neki hajítjuk, ő meg oda tapad? Igen. Ez egy adottság. Az ilyenek úgy repülnek, mint a dárcnyilak. Állj! Fő a biztonság, Fő a mindenképpen. biztonság. Vigyázzunk a jó hírünkre. Gyerünk. A Wall Street farkasa. Hamarosan a mozikban.